Sziasztok! Hát én már nagyon vártam, hogy megérkezzen ez a csomag, ami itt van, ami itt látható, mert hogy ezzel fogom az itthoni belső hálózatomat feltuningolni, nem kicsit, majd meglátjátok, kicsomagoljuk, megnézzük, mi van benne, és akkor egy kicsit beszélünk arról, jó, hogy miért és egyáltalán ő az. Ő az, amit látjátok, ez egy 6 portos multigig switch nevezetű történet a Trendnettől, ez pedig tartalmaz 4-es darab 2,5 gigabites portot, és 2 darab 10 gigabites portot, ami még lényeges, hogy fan lesz, tehát nem fog itt nekem zajt csinálni, ami nagyon fontos például az ilyen felvételek esetében. Katöte vagy jobb kábelekkel. Na most a katöte az maximum 2,5 gigabitig lehet jó, most szólok, de nem kéne. Arra se kéne erőltetni. Igazából, ha kathatát veszel, jó drága, de ha kathatát veszel, akkor nem jársz messze az igazságtól, de az egyébként csak a 10 gigabithez kell. Jó? Tehát kathatától fölfelé, tehát nekem itthon van, tehát itt hosszú kábelek kellettek, kat 6A és egy kat 7-es kábelem, ezek elegendőek lesznek a feladatra, mivel egy darab munkállomás kell majd 10 gigabiten mennie, és akkor egyik kábel az megy majd a munkállomás és a switch közé, és egy pedig megy a NAS-hoz, ugyebár, ami szintén 10 gigabiten üzemel, de majd erről mindjárt később. Jó, tehát katöte kábelekkel, vagy jobb kábelekkel kompatibilis, tehát ez azt jelenti, hogy minimum katöte kell hozzá, 2,5-eshez max mondom, tehát de már ahhoz is inkább jobb a kathatost használtok. És ami a lényeg, 60 gigabit per szek a kapcsolási kapacitása, ez nagyon fontos. Hát nyilván ugye röpködnek a gigabitek, itt muszáj egy viszonylag nagy kapcsolási szó, tehát azért ez szó, tehát azért ez nem egy, nem kisirodai, meg nem vállalati felhasználás, tehát azért ne várjatok 150 gigabit per szeket, meg nem 100 000 tételű az ára sem. Természetesen, ugye fanless design, megint csak erről van szó, illetve falra tehető, azt írja még itt, meg hogy mi a package-nek a tartalma, maga a készülék, egy power adapter és egy quick installation guide. És networking service solution, ugye itt még ajánlgatja Wi-Fi 6-os megoldásait, illetve PCI Express adaptereit, és USB-C adapterét ajánlja a cég. Utána néztem a cégnek, egyébként nem gagyi cégről van szó, csak itt Európában ezt talán kevésbé ismerjük, én azt gondolom ez lehet mögötte, de egyébként nem gagyi, és Isten igazából, hogy őszinte legyek, onnantól kezdve, hogy ismerem a TP-Link és a D-Linknek is a minőségét, például okáért, amit itt gyakorlatilag elfogadunk a Soho cuccok terén etalonnak, ismerve azoknak a minőségét is, azt tudom mondani, hogy mindegy, mit veszel, tehát gyakorlatilag a TP-Link az nem tud szoftvert készíteni, bár ez ugyanez elmondható a D-Linkről is, szerintem a D-Link a legkülönbözőbb hardveres hibáktól hemzseg, a vállalati megoldásai is, saját tapasztalatból mondom, nem kismerítéssel, mondom ezt saját tapasztalatból, úgyhogy bátran kimerem jelenteni. Konkrét típust tudnék mondani, ami úgy, ahogy van, mehet a kukába, ahogy megvetted, és egy vállalatnál nem keveset vesznek belőle. No, de mindegy, ezt most hagyjuk. Nagyon büszkék erre a fanless kivitelezésre, mert hogy ez azért melegszik, szóval egy ilyen switchnél azért nem egyértelmű a fanless. Ugye azt mondta, hogy egy Soho switchben nem szokott lenni tehát ventilátor, ez igaz, csak ez a teljesítmény nem ugyanaz a teljesítmény. Jó, mint a gigabites kis switched otthon. Jó, meg az enyém is, mert nekem is eddig ilyenek voltak. Egy kis safety note, ne tedd a macskát a mikróba. Quick Installation Guide, ahogy ígérték, tehát nem kamusztak. Hát ez aztán nagyon komoly tehetség kell beüzemelni egy switchet. Ha valakinek ehhez papír kell, gyerekek, az ne vegyen ilyet. De kinyitom azért, megnézzük, jó? A rendkedvéért. Íme. Dugd be a kábelt. Quick Installation. Annyi talán releváns benne, hogy ugye, hogy 2 teljes értékű 10 gigabites port, ez azért nagyon lényeges, mert hogy nagyon sok egyéb router ebben az árkategóriában, sőt e fölött bőven, vagy akár 2-3-szor ennyiért is, csak azt biztosítja, bocsánat, routert mondtam, switch, bocsánat, tehát nagyon sok switch,
csak azt biztosítja, hogy van rajta több, akár mondjuk 8 2,5 gigabites port, és egyetlen egy 10 gigabites, ami majd aztán megy a szerver felé. Tehát azt feltételezik, hogy te munkállomást nem akarsz üzemeltetni 10 gigabiten, hanem ugye mi a nagy helyzet? Ugye az a helyzet, hogy a munkállomásokban ma már, ugye, tehát gyakorlatilag az otthoni gépeidben mondjuk úgy, már gyakorlatilag az alaplapi Ethernet vezérlő vagy interfész, az kérlek szépen már nagyjából 1000 éve 2,5 gigabiten működik, és ugye még mindig alapvetően 1 gigabites switchekkel szüttyögünk az otthonunkban, ugyebár ez van megszokva. Ezt az állapotot szeretném megszüntetni ezzel a switch-el, mert hogy itt most szükség lesz ennél jóval többre. Talán fel tudom bontani snitzel nélkül is, íme és íme. No, ő az. Kérem szépen, kapsz hozzá a lábot, 4 darab kis kör alakú lábikó, gumi, jó minőségű egyébként, 3M-es cucc, és akkor tadám, tennet, ő az, made in China, mert miért ne? Tehát mit láthatunk itt? Aki már mostanra utána nézett ennek a switchnek, az fel fogja ismerni, hogy mi az érdekessége ennek, amit itt láthatunk. Ha megnézitek az elrendezést, itt van jobb oldalon a 2 10 gigabites port, és nem bal oldalon van, valamint minden egyes port kapott külön visszajelzőt. Tehát egy külön LED van. Ez pedig azt jelenti, hogy ez a switch, amit a kezembe tartok, ez ebből a típusból, és ennek most nagyon örülök, próbálom leplezni az újongásomat, de ez, mert ugyanis ezt nem lehetett tudni a megrendelésnél, ez egy V2-es. Ebbe csak reménykedtem. Tehát ez egy Rev2-es. Tehát ez egy 2-es verzió, ami már egy újabb verzió. Valószínűleg egyébként csak ennyit újítottak, de annak mindig örülünk, hogyha a pénzünkért, ugyanannyi pénzért nem a régi eszközt vágják hozzánk, hanem ugye nyilván egy újabb verziót. Mindenképpen jobb, tehát itt rajta is van, hogy V2 0R. Jó, tehát rajta van, hogy ez egy 2-es verzió, 12 volt 1 amperről üzemel egyébként, tehát most ezt itt megnéztem nektek. Jó, tehát a lényeg az, hogy itt van a 2 10 gigabites, és itt van a 4 darab 2,5 gigabites portjunk. Eléggé el nem ítélhető módon elő van a DC kihozva. Nem tudom, hogy ez miért jó. Valószínűleg ez így együtt jár a szó kivitellel is, vagy nem tudom. Így viszont cserébe ugye a fanless miatt brutális hűtésnek kell lennie, brutális passzív hűtésnek. Itt nekem következőre van szükség. Van egy darab munkaállomásom, amiben van egy 10 gigabites vezérlő, meg egy 2,5 gigabites alaplapi vezérlő. 2,5 gigabites alaplapi vezérlő jobb hiány megy az 1 gigabites optikai internetre, bele azonnal a routerbe. PC routert már kicseréltem, azoknak mondom, akik várták róla a videót, PC routert ki kellett cserélnem, így most nehézkesebb róla videót készíteni, és már nem ígérek semmit, de megpróbálom, jó? Legalább valamiféle elméleti szinten majd valamit mindenképp összedobok róla, mert nekem ez nagy szív fájdalmam, hogy ezt nem ismerik az emberek igazán. Tehát az sem, aki szeretne ilyet. No, tehát valahogy megismertetem veletek mindenképp a PC routeres megoldást. No, szóval a lényeg az, hogy tehát a 2,5 gigabites az megy közvetlenül a routerbe, tehát most normál router van 4 port, nyilván 4 gigabites port, nyilvánvalóan, meg a WAN. Tehát LAN-portja, 4 LAN-portja és egy WAN-portja van. Természetesen a WAN, az ugye bemegy a szolgáltató, aki a Digi, tehát a WAN idióta nevű szolgáltató, belemegy a routerébe, ami most bridge módban van. Annyit csinál, hogy az optikát átfordítja Ethernetre. Tehát tulajdonképpen ennyi történik, és tehát átkapcsoltattam bridge módba a szolgáltatóval még annak idején, mikor bevezették azonnal, és a saját routeremet használom. Onnan bemegyünk a routerbe egy gigabites Ethernettel, a routernek a WAN-jába, és akkor 4 darab LAN van így, ami azt jelenti, hogy akár 4 darab gépet ugye be lehet közvetlenül tenni, ugye egy a NAS, tehát a NAS-nak egy Ethernetje, az belemegy oda, nyilvánvalóan, és akkor a munkállomásoknak is az alaplapja, hiába 2,5-es, az belemegy oda. Tehát ott lesz az internet az alaplapin, és akkor a munkállomások kapnak még egy 2,5, illetve már kaptak is még egy 2,5-es vezérlőt, az már egy ugye hardveres megoldás, mégsem alaplapi, ami jelentősebben terhelné a processzort, és azok pedig közvetlenül ide fognak bemenni a switchnek a 2,5-es portjába,
ide jön a NAS, tehát lesz a NAS felé kvázi egy kimenetünk, óriási idézőjelével, tehát kimegyünk a NAS felé a switchből, és akkor ide jön a legnagyobb, legdurvább munkállomás, a 14900 KS-gép, amiben 4090-es RTX kártya van, az bemegy ide a másik 10 gigabitesbe, tehát arról 10 gigabiten fogunk értekezni a NAS-zal, zseniális. A többi munkállomás pedig a plusz 2,5-es interfésszel be fog menni ide ezekbe, tehát ezek 2,5-en fognak kommunikálni a NAS-nak ugyanazzal a 10 gigabites portjával. Tehát a NAS-on ez az egész switch egy portot fog elfoglalni. Most kérdezhetitek, nyilván előfordulnak olyan kommentelők, akik nem nagyon értik, hogy most ez minek neked, meg minek ez neked. Hát ugye nyilván nem ismertek, itt tudni kell azt, hogy itt nagyméretű videófájlokkal történik működés. Tehát nagyméretű videófájlokat mozgatok a NAS és a munkállomások között, tekintetbe véve, hogy én alapvetően digitalizálással itt foglalkozom, digitalizálás szolgáltatással, és ugye lesz egy másik szolgáltatás, amiről még egyelőre nem akarok beszélni, mert nem tudom még hogyan lesz a promója, majd azzal fogjuk ezt összhangba hozni ezt az egész dolgot itt a csatornán is, majd azzal összhangban fog egyszer csak megjelenni, amikor elindul a szolgáltatás, ez nagyon hamarosan lesz. Teljesen a finishbe vagyok, minden megérkezett, az is, amin ülök egyébként, az is része ennek, tervek szerint erről is lesz egy videó, mert hogy azért az irodához, meg az PC-hez, meg az otthoni PC-hez, meg stb. Azért a görgőszék az azért minimum, nem egy gamerszék lett végül, de majd erről beszélek. No, tehát a lényeg az, hogy itt szükség van arra, hogy a NAS és a munkállomások között hatalmas fájlok legyenek mozgatva, több 10 gigabájtos fájlokról beszélünk. Általában nem kizárt akár 100 gigabájtos fájl is, vagy 100 gigabájtos tételű, összességében meg annyi is, tehát összességében több 100 gigabájtot mozgatok, mondjuk akár csak egy usernek az anyagát. Jó? Tehát egy megrendelőnek az anyaga, ez több 100 gigabájt is lehet. Jó? Tehát azért mondom, hogy nagyon nem mindegy, hogy az mondjuk órák alatt megy át, vagy mondjuk egy óra alatt megy át, vagy fél óra alatt megy át, nagyon nem mindegy. Ugye a 10 gigabitesről arról az elég szépen át fog csúszni igen hamar, és ennek a szolgáltatásnak a másiknak a keretein belül szintén hatalmas fájlok fognak keletkezni, tehát akik dolgoznak majd a gépeken, azok nagyméretű fájlokkal fognak vélhetőleg dolgozni, és nagyon nem mindegy nekik sem, hogy mennyi idő alatt mozgatják át a fájlokat a munkállomásokról a NAS-ra és visszafelé. Úgyhogy a NAS-ban úgy néz ki, hogy meg is fogom szüntetni a Winchester-t, egyébként egy darab Winchester van, egy nagyméretű, egy 10 terás Winchester van, amin tároljuk a dolgokat, és akkor nyilván erről még készül backup, de igazából meg szeretnék tőle szabadulni, mert nagyon nyilván visszafogja a NAS-nak a teljesítményét, úgyhogy M2 SSD már egy befigyelt, még egyet tervezek bele, egy 2 terás befigyelt, még egy 2 terásat, ugye ezt eddig munkállomásban használtam, de most úgy dolgozok vele a NAS-on, mintha munkállomás benne. Gyerekek, próbáljátok ki. No de a 2,5 gigabites hálózattal még jobb lesz ez a történet. Hát a főgépről pedig ugye jellemzően azon fogok a továbbiakban dolgozni, ha bármilyen munka lesz, az pedig a főgépről csinálom, ott pedig 10 gigabiten nincs kérdés. Jó? Tehát azt mondom, hogy 10 gigabiten ez úgy fog mozogni, mint a szellő, illetve nem szellő, mint a szélvihar. Jó? Úgyhogy lehetségesnek tartom, hogy lesz majd még egy videó, ahol bemutatom majd ezt így működés közben, ide-oda másolgatás, stb. Megnézzük, hogy így hogyan alakulnak. Ugye van már egy-két ilyen videóm, ahol ugye bemutatom a 10 gigabites munkálást, hogy közvetlenül összekötöttem azzal, ott a másolási sebességet bemutatom, hogy hozza az elméleti sebességet, ami gyönyörű. Nyilván ez megfelelő kábel kell. Azt tapasztaltam, képzeljétek el, akkor ezt most itt elmondom, hogy vásároltam, és megint csak a kábelekről is szeretnék majd videót készíteni, mert nagyon sokan nem tudják például azt, hogy az optikai kábel az nem a hangoptikai kábele ma már, hanem egy csomóféle kábelt megoldottak optikai verzióban, mert hogy a nagy távolságokra vezetésnél nagyon nem mindegy, hogy részkábelt vagy optikát használsz, és az optikával akár 50-100 méterre el lehet vinni olyan kábelt, amit eddig, mit tudom én, részkábellel csak maximum ilyen 20 méteresbe tudtak megoldani, és ahhoz is már mindenféle erősítés kell, meg mind a két végén dugjál be egy adaptert, meg mi van? Tehát borzasztó, van ilyen kábelem, higgyétek el, tudom, miről beszélek. Ugye, akik követték a régebbi videóimat, azok tudják, hogy itt kint volt állószobában a gép, ennek most már vége, mert hogy bekerült ide fölém egy klíma a szobába, úgyhogy
most már gyakorlatilag nyugodtan lehet a gépeket a szobában használni, 3 nagy teljesítményű gép is van itt, ami hogyha befűt, akkor nincs probléma, tehát a zaj az van nyilván, az egy másik történet, az most nem lesz akkora nagy gond, viszont meg lehetett így szüntetni azt, hogy ilyen hosszú kábelek keljenek, de amíg hosszú kábelek kellettek, addig igenis optika is volt, meg réz is, zongorázni tudnám a különbséget, de a hálózattal kapcsolatban mi a probléma? Képzeljétek el, hogy egy rövidebb CAT6A, ugye, mondom 10 gigabites CAT6A alatt ne használjátok kábelt, mert nem fog működni. Nem is fog felcsatlakozni 10 gigabiten neked, hanem majd ilyen 2,5 jó esetben, vagy 1 gigabiten fog menni a vonalat, tehát CAT6-os kábellel, szólok, ne dobjál ki pénzt CAT6-os kábelre, a 10 gigabites vonalat akarsz. Egyébként izgalmas lesz majd ez a sebességtesztelős videó, mert én arra számítok, hogy a Switch valamennyit lassít, bár, azt elfelejtettem mondani, de úgy is mondtam volna a menedzseltől lenne, nem az. Tehát ez nem egy menedzselhető switch, hála az égnek, mert azok aztán végképp lassítanak, főleg a SOHO kategóriában. Van egy menedzselhető gigabites switchem, sokat lassít. Egy normál switchhez képest, sima, egyszerű switchhez képest. Meg fogjuk majd nézni a sebességteszteket, hogy mely gépről hogyan és miként alakulnak a sebességek, és akkor lehet, hogy majd egy kis vázatot is csinálunk, hogy körülbelül mi hogyan van összekötve. Úgyhogy érthető legyen, persze természetesen nem magas fokú szakmaisága, mert hogy ennek a csatornának az érthető tech-csevej a lényege. Mindenki számára érthető legyen. No, köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, írjátok le a véleményeteket, ha használt valaki trendet, cuccot tőletek, mindenképpen várom, hogy írja már le, hogy mi volt, hogy volt, mit tudom én, több éve megelégedéssel használom, vagy ahogy megvettem hulladéklet, 1 hónap múlva dobottam ki, kérettem vissza az árát, vagy nem tudom, vagy bármi. Nem kell félnem. Mi van? Futunk, nem futunk? Mi van ezzel? Mit szeret? Tehát igazából ezt szeretném tudni, hogy ezzel mi újság lesz, mire számítsak, és akkor a véleményeteket is írjátok le arról, amit elmondtam, hogy vagy például, hogy nektek otthon esetleg milyen megoldásotok van, ti hogyan oldottátok meg, ha van valakinek 10 gigabites, 2,5 gigabites megoldása, ő hogyan oldotta meg, ha NAS van, akkor az hogyan van beüzemelve, milyen hálózaton lóg jó. Ezeket írjátok már meg, beszélgessünk végül is, ez a tech-csevej, nem? Sziasztok!